Ryglicach. Welcome to everybody. We are in a very famous wooden granary in Ryglice. Jesteśmy z panem burmistrzem Bernardem Karasiewiczem. With us there is a mayor of the community Ryglice, Mr. Bernard Karasiewicz. Chciałbym poprosić pana burmistrza o zabranie głosu i kilka słów na temat gminy Ryglice. I would like to ask Mr. Mayor to tell you something about Ryglice community. I następnie zrobimy krótką prezentację. And then we will have a little presentation about community, our community. I staramy się pójść na krótki spacer. Pokażemy wam remizę z wozem strażackim i nasz rynek. Then we will show you, we'll ask you for a little walk to show you our new firefighter's car and our main square in Ryglice. So enjoy the time. Jeszcze gadże. Myślę tak, że marzenia moje sprzed 16 lat zostały spełnione, ponieważ widzę naszych przyjaciół z Węgier, tak jak sobie to wyobrażałem 16 lat temu, podpisując umowę o partnerstwie z Turoksem Miklosz z Zoltanem Bakiem. I had a dream 16 years ago when I was signing up the contract with the mayor of Turkcell Miklos, Zoltan Baku, when we established our partnership, our cooperation, and you are my dream, so welcome to Ryglice. Myślę, że jesteście na tyle już zapoznani i z Ryglicami, z tą częścią naszego kraju, że to mówienie o czymś więcej byłoby tylko powtarzaniem chyba tego, co się dzieje. I think you had a chance to visit Ryglice in very many aspects, visit Poland in very many aspects so far, so I will not repeat many information about it because it's wasting time. Zwłaszcza, że słyszałem, że niektórzy są tak przygotowani świetnie, że mogliby nas oprowadzać po Wawelu. And moreover, I heard that you are so well prepared to this trip that you could be our guide in Poland. Przystąpimy do prezentacji krótkiej, ponieważ czas nagli wszystkich. Przejdziemy się w stronę rynku, tak jak było zapowiadane. Szkoda, że tylko nie pójdziemy na cmentarz, w którym w 1915 roku leżą także węgierscy żołnierze, uczestnicy I wojny światowej. Ale ze względu na to, że jest czas na znak. Because we have short time, we will start our presentation about Ryglice community. Then we will have a little walk. And what I would like to say is that in our town there is a cemetery from World War I, where lie Hungarian soldiers who took part in this First World War. Kiedy wrócicie już do Turoksell Miklos, to pamiętajcie, macie pozdrowienia dla waszego burmistrza, od burmistrza z Ryglic, zawsze go zaczepiajcie na ulicy i mówcie pozdrowienia z Ryglic. When you are back to Turkcell Miklos, please greet your mayor from me. When you meet him on the street, always remember to greet him from us. Na początek. I will just, nie wiem, I can't speak Hungarian. I'm sorry. It depends. Still not? Yes. What do you think? If not, you will have. You can try.
will try. Ja będę mówił po angielsku, więc dzieciaki z Polski spróbujcie nie zrozumieć. Staram się używać bardzo prostych słów, w związku z tym jest to też o gminie Ryglice, w związku z tym myślę, że wszystko mniej więcej kojarzycie. A prezentacja jest głównie dla naszych gości, w związku z tym będę mówił po angielsku, a niektóre sprawy będą tłumaczone na węgierski. Here we have a map of our voivodeship and our powiat on the left, and powiat is on the right. The east part of our powiat is situated in gmina Ryglice. Térképeket látunk itt a dián, és ez végül is erről a térségről szól. A jobb oldali, az kicsit fel van nagyítva az a régió, és akkor jobban láthatjuk, hogy hol van Ryglice. Here we have some pictures from Ryglice community. You can see the great variety of different landscapes and also some cultural stuff. Ennek a régiónak látjátok néhány fontosabb képét, vagy képet belőle. Lehet látni, hogy mennyire különböző természeti kincsek, vagy felszínformái vannak, pár fontosabb épületet és népviseletből között lengyel emberek. As you can see, we are on the edge of Carpathian Mountains. Ahogy látjátok, a Kárpátok szélén vagyunk most. From some hills which are situated in our community, we can observe the highest mountains in Poland, Tatra Mountains. De ugye a legmagasabb hegy Lengyelországban a Tátra, de mi ennek a szélén vagyunk most. But mostly our community is consisted of hills and valleys. De itt csak dombokat látunk inkább és völgyeket. We have 7 villages and 1 town. Egy város van és 7 falu ebben a régióban. The greatest village is Zalasova. A legnagyobb Zalaszova. And our capital is of course Ryglice, A központ pedig Ryglice. where we have mayor and the city hall, Itt van a városháza és a polgármester. and where we are now. És mi is. We have very interesting forests around our villages. Nagyon érdekes erdőségek vannak a falu körül. More or less about 40% of our community is covered by forest. Kb. 40%-a a területnek erdőborítottak. Which gives you a very nice climate and also place to walk to have some kind of tourism. Ami nagyon kellemes klímát biztosít nekik, illetve lehetőséget a kikapcsolódásra. There are some places where are very interesting examples of stones and really isolated areas. Vannak érdekes kövek és kövek által elkerített területek. Not touched by people, by human beings. Olyan területek, amelyeket még úgymond emberi kéz nem érintett, tehát ember nem tud csinálni. And also very interesting examples of animals. Especially deers are very close to our houses. I'm sure Aaron can say that he can see from our window deers every morning. Az állatvilágból is látok itt néhány példát, és ugye a nagyon sok szarvas él itt a környéken, és például ahol Áron ugye a jegyzőúréknál lakik, és ő sok szarvas látott már reggel este. And we also take care about our culture, especially folk culture. We invest a lot in such places like this to take care, to provide this service to younger generations.
nagyon fontos nekik is a kultúra, nagy hangsúlyt fektetnek rá, és szeretnék ők is átörökíteni a fiatalabb generációknak is. We have many programs though. Many programs where people can get involved. Here we have some very old tradition coming from 10th century, where we enter the summer. Tehát több híres fesztivál is van itt, amiben bevonják az embereket, és talán a leghíresebb, amelyik 10. századból ered, és azzal kezdődik a nyári fesztivál. Yeah. And then we have very many festivals. You can see old people and also kids playing some instruments and singing folk songs. Ezeken a fesztiválokon az idősek és a fiatalok is részt vesznek, zenélnek, táncolnak. There are many groups you can join. Sok csoport van, amihez lehet csatlakozni. And I think at the beginning of May we're gonna have your wind band from Turistid Miklos. Májusban majd a zenekar fog Miklósról ideérni. Making march and presentation of the repertoire at our festival in Ryglice. Részt fognak venni felvonuláson, és majd előadják a teljes repertoárokat számukra. There are also some examples of very fine handcrafts, especially dedicated to our holidays, like Easter or Christmas. Különböző kézműves termékeket is láthatunk itt a képeken, és ugye a motívumok azok megfelelnek a különböző ünnepeknek, tehát húsvét. From time to time we also do something crazy. This is one of the example. Festival of Color, which was prepared by Youth Council of Ryglice. Ez a Festival of Colors? Színek fesztiválja, amit a polgármesteri hivatal szervez. Youth and kids are preparing some activities for their colleagues, for their friends, and they're making festival, also showing their talents, like playing music or dancing. A tehetségüket mutatják meg ezen a fesztiválon a fiatalok, gyerekek, a barátaik, a családoknak. And also there are some examples of art from all around the world. This is Venice mask, so we also take from other cultures. Néhány iparművészeti termék is látható, például egy maszk, amit ők festettek, egy dekoráltak. So from time to time we have also nice exhibitions. Here we have Easter exhibition. You can see examples of Polish culture with eggs, with these palms, very colorful, which we used to take to church 1 week before the Easter. Fesztiválokat is szoktak tartani. Ezen a képben egy húsvéti fesztivált láttunk, sok-sok mindennel, köztük olyan virágcsokorral, amit húsvét előtt egy héttel már a templomba visznek. There are many groups, many bands dedicated especially for kids, and now we have also programs for kids where they can be taught how to dance classic dances. Also, we are thinking about having music school for Ryglice. A gyerekek bemutathatják a tehetségüket különböző dolgokon. Itt egy kórus látunk, de táncról is volt szó, klasszikus táncokról, hangszerekről. But as you can see, there's a place in our stages for youngsters, for youth, and also for old people who are integrating, who are still active, and it's very important for us to make activization in every generation. És fontosnak tartják, hogy a gyerekeken túl az idősebbeket is bevonják mindenféle fesztiválba, és itt az idősek is szeretnek
utcán is előadni különböző műsorokat, előadásokat. So singing, dancing, and also paintings, many different aspects of culture. Ének, tánc, művészet, sok-sok aspektusa megjelenik a kultúrának. But for sportive people, for people who like outdoor activities, we also have very many attractions, like you can see, rides and tours around the community on a bike and on a horse. Nagyon sok látnivaló van itt a környéken, legyen az épület vagy a természet, és a sportkedvelő emberek ezt könnyen megveszik, akár gyalog, akár biciklivel. For those who likes to spend time without many activities, just enjoying the environment, we have very many interesting examples of renting house, which you can have a room quite cheap and spend time in a very beautiful area. Azok számára, akik meg nem annyira szeretnének túrázni, azoknak ilyen bérelhető házak is vannak, és akkor csak egyszerűen itt vannak és pihennek, és élvezik a szép tájat, meg szívják a friss levegőt. There are some examples of architecture. On the left we have wooden church from Kovalova. On the right we have a palace nearby. From here, where some teenagers have already been, where we have high school, and then on the bottom there is another palace, which is about 5 kilometers from here in Ryglice. They were renovated and now are examples of our architecture in Ryglice community. Az építészet műveit is láthatjuk. Az első képen egy fatemplomot látunk, de nem tudom, hogy honnan. A második két képen pedig egy-egy palota van. Az első az közel van ide, a második egy kb. 5 kilométer, és mind a kettő már egy felújított épület. Some examples of rooms in those buildings. A belső építészetét is látjuk. And here we have a granary, the place where in 18th century we used to keep corn and wheat. Hát akkor ez a granary, keresem, mi lehet ez, de magtár. Akkor egy magtár, látjátok, hogy nagyon szépen felújítva és berendezve a régi használati tárgyakkal. Itt valamikor használtuk, és most is egy ilyenben vagyunk. And it was the oldest example of wooden architecture. Ez egy régi, az építészet egy régi ágából való. In the whole region. Az egész régióban ilyet használtak. Tehát ez jellemző ide. Especially to keep corn, right? So it's Economic economic stuff, I would say. And now we have exhibition of folk things, and now we have also a place to have some lectures and some events, cultural events. De múzeumként működik végül is, tehát a régi népi használati dolgokat mutatják be, és előadásokat tartanak. Because we are visiting Hungary so many times, and we are envy about your winery. We also would like to have some branches of winery wine. So for 10 years we start to have our own wine. 10 éve kezdtek körülbelül borászkodással foglalkozni, de nagyon féltékenyek, tehát többször járna Magyarországon, és féltékenyek arra, amit Magyarországon látnak borvidékeken. And here we have a main square in Ryglice, Ez a főtér Ryglicében. renovated about 10 years ago, Hát 10 évvel ezelőtt felújítva, átalakítva. with a playground, Játszótér van benne. some example of garden, Kertészet. very famous
this sculpture of the mother-in-law. Nagyon híres szobor, And of course, anyós szobor, de ez egy szimbólum, nem az ő igazi anyósáról szobor. there are some jokes connected to the sculptures, and we're gonna say this story on the main square. When we, say that it's only a sculpture. yeah, it's a Szobor, de sok vicc kötődik. fontaine and with some figures, and we are making jokes about it. És ilyeneket látották. So of course we have three main villages, three main places here, and there are some pictures of one of them with our cultural center in Lubcsa. Három fő falu. Zalasova. Some examples of our investitions, gym, etc. Néhány kép az iskolákról, már a településekről három tudás. We don't have time to explain about everything, but you have just impression of our community. Here there is a website on Facebook, so if you like this community, you can like it or follow our events or everything like A that. Facebook oldalt lehet követni, vagy lájkolni. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Federer, for program. Yeah. Do you have any questions? Van-e kérdés? Yes, all right. You and Pirate more, I think. We go. For a walk. Yeah. Chciałem skrócić, żeby już nie tłumaczył, więc spróbuję. You want to say something? Just a few.